Július 7-én megkezdődött a fák kivágása a Kondor sétányon. Télen az önkormányzat felmérést készített a sétányon lévő fák állapotáról. Sajnos az eredmény azt igazolta, hogy a nyárfák jelentős részét ki kell vágni. A kivágást azt eredetileg ugye úgy terveztük, hogy már meg kellett volna történjen, de ezek a fák, amik most itt mögöttünk láthatók, ezek fővárosi területen állnak, és a favágáshoz kellett a főváros engedélye is, amit a pandémiás időszak elhúzódása meg egyebek miatt viszonylag lassan érkezett meg, most már végre rendelkezésünkre áll. Szerettünk volna most viszont már várni a fakivágásra, hiszen azért valamennyi lom még látható a fákon, de az elmúlt időszaknak az időjárás változásai azért azok inkább azt indokolják, hogy amilyen gyorsan lehet ezeket a balesetveszélyes fákat, azokat vágjuk ki. A gyérítés során figyelembe kell venni, hogy az élővilághoz hozzátartoznak a fákon fészkelő madarak is. Ezért az önkormányzat múlt héten az Erdőgondnokság és a Városgazda segítségével átvizsgálta a lomkoronákat és odúkat. Látható odú, és megkopogtattam, hogy van-e benne fióka, mert csipognak. A fészket meg lehet látni, hogy van-e, de egyelőre még mondom, nem volt fészek. Se jövős galamb, se semmilyen más fészek nem volt. A galambon kívül szarka, varjú, harkály és zöldküllő is természetes élőhelyének tekintheti a lakótelepet. Azonban a fákon egy fészkelő madarat sem találtak a szakemberek. Felmerülhet a kérdés, hogy mi lesz a sétányon kivágott fák sorsa. Ha mi területünkön lenne, akkor a városgazdának a telephelyre kerülne, és a fá állagától függően döntenek arról, hogy mi történik vele. Tehát azokat a fákat, amik majd a saját területünkről vágunk ki, azzal az fog történni, hogy ami olyan állapotban van fertőzött, vagy már nem lehet semmire használni, azokat ilyen tűzifának fölhasogatjuk, aztán utána a tűzifaosztás során, vagy bármilyen más módon hasznosulnak. Ha pedig jó állapotúak a fák, akkor abból akár ilyen gyermekjátékok is készülnek, és ugye volt arra is szándék, hogy akár visszakerül ide a lakótelepre az innen kivágott fa. Ezek a fák viszont fővárosi területen állnak, és engem is meglepett, hogy az engedélynek része volt az az utasítás, hogy az itt kivágott fáknak a faanyagát a főkertnek a komposztáló telepére be kell szállítanunk a saját költségünkön értelemszerűen, de hogy ezeknek a fáknak az lesz sorsa, hogy fizikailag is elkerülnek erről a területről, még a kivágás után is, és mivel a főváros tulajdonát képezik, ezért a fővárosnál valószínű, hogy komposzt lesz belőlük idővel. A kivágási munkálatokat július 7-én kezdték meg. Ez idő alatt a sétány adott területe le lesz zárva. Az intézményeket fokozatos elővigyázatossággal ajánlott megközelíteni, a kivágott fák pótlásáról pedig ültetési időszakban fog gondoskodni az önkormányzat.